ünnepel, csak ha újra eljöttél. Ennél a hajszágot. Elmegyek. Elmegyek. Ki nagyon? Nem, Milyen út? nézd el! Hát te nem nézd el! A tényleg be kell Segítek neki. Ott vonom. A jó barátokról In England! Tessék! És ha nem, hogy engem volt. Vasárnap volt. Mikor? Elmentél. Elhagytál! Az meg. Én tudod a szöveget, babeg, mindjárt kézzel a szöveg. Csak gondolom. Bocsánat, volt. Nézd meg, nem? Akkor is vasárnap. Elmentél. Ez ugye a vasárnap utaz. Így jött fel. A harag vasárnap. Mikor tőlem eltél. Hát ez. Nekem törtél már, nem Miért tudom, hogy ez? csak ha újra elmegyek. Elmegyek. Ez kánonban. Indulok, még nem tudom. Ott ez szólt. Még a letáltal sem tudok. És a kritikus sem volt izan. Elmegyek. Már erre jár. A káder ütés. A lászingár. Megszarom. Angliában már leszarják a káder ütés. Elmegyek. Elmegyek. A zöldség osztálynál innentől kezdve nem az enyém. Átadom. Megkaptam azt a Sanyi. És a kupliknak majd gyereket csinál. Jaj, de jó, nem vagy már itt, mert a taxi a hatalmába kerítenek. 48 gyerekkel megáldom az Isten, és akkor nem menekülnél innen. De jó, hogy már nem vagy itt, elmegyünk. Csak én is jöttem. Nagyon jó volt. Akkor menjünk kockába.